Szia, én Bíró Zoltán vagyok, és szeretettel üdvözöllek itt az oldalamon. Itt közvetlenül a videó alatt találsz egy kattintható regisztrációs linket, ahol megadhatod a személyes adataidat, és amint ez megtörtént, azonnal megkapod a további információkat. Arra készülhetsz, hogy egy levélsorozaton keresztül megmutatom neked, és elmagyarázom, hogy hogyan tudsz otthonról, a saját kényelmi zónádból egy internetes, nemzetközi vállalkozást elindítani. Én most itt nem akarok nagy számokkal vagdalkózni, de vannak bizonyos statisztikák arra vonatkozólag, hogy hogyan tudsz minimális befektetéssel eljutni egy olyan szintre, hogy eleinte csak pár 10 000 forintot, majd később több 100 000 forintot is kereshetsz. Ehhez nem kell más tenned, hogy megtudd a nagy titkot, kérlek kattints ide a videó alatti linkre, és ígérem neked, hogy az elkövetkezendő pár napban olyan információk birtokába fogsz jutni, amire eddig csak leglidércesebb álmaidban mertél gondolni. Akkor várlak szeretettel a következő oldalon. Szia!